Sziasztok! Én most a Sotter csokigyárról hoztam nektek egy videót. Első kérdésem az lenne, ki nem szereti a csokoládét? Vágjunk is bele! A Sotter csoki található Pittsburgh mellett, Budapesttől 4 órányira. Joseph Sotter 1987-ben 26 évesen nyitotta meg az első cukrászdáját. Az első 70 g-os csokoládé közé tartozott a híres fahév vagy a híres pezsgő pörköldiún marcipán csokoládé. 1999-ben a család úgy döntött, hogy megalapítja az első csoki gyárát. Fontos tudni, hogy a gyár látogatható, ami a gyár olyan, mint maga Sotter úr, színes, kreatív és vidám. Olyan, mintha egy álomba léptünk volna. Gombóc Artúrnak maga a kánál. A túra egy csoki moziba kezdődik, itt megismerhetjük Sotter úr történetével, később egy 90 perces séta, és persze rengeteg kóstoló után szinte minden tényleg megkóstolható, persze, hogy rengeteg kóstoló. Megkóstolható, ami létezik. Az egész gyár fölé egy üvegfolyósót építettek, így nagyon izgalmassá teszi a gyárlátogatást. De amit még nem lehet kiadni, az a csokoládé temető. Ide azokat a csokoládékat temetik, amelyeket már sajnos kivontak a forgalomból. Ezeket csak nézni, enni nem lehet. De ami nekem legjobban tetszett, az a bolt és egybe a kóstolók. Itt meg lehet ismerni a világ legjobb ízeit és az ingyenségeket. Sziasztok, találkozunk legközelebb is, viszlát!